Az elegáns Oxfordi Queen's College bejárata. A több mint 600 éves múltra visszatekintő világhírű iskola padsorait koptatta például Tony Abbott, volt ausztrál miniszterelnök, a Mr. Bean-ként ismerté vált Rowan Atkinson és az internet feltalálója Tim Berners-Lee is. És itt tanult egy évig Kovács Zoltán kormányszóvívő is soros ösztöndíjjal. A Magyar Nemzet úgy számol, hogy a tandíj és a lakhatási költségek nagyjából 5 millió forintba kerülhettek a mostani árakra átszámítva. Alap szerint Kovács Zoltán a Közép-Európai Egyetem doktori és egyéves előkészítő képzésén is soros ösztöndíjjal vehetett részt. Ott alap úgy tudja, az éves tandíj 4,5 millió forint, ami 4 évre átszámítva 18 millió. Vagyis Kovács Zoltán összesen 23 millió forintot költhetett tanulásra soros ösztöndíjakból. Ezt kellene visszafizetnie, ha Soros György kérni. Ránéztem az iPad-emre, nem küldött még Soros György ilyen SMS-t. Az erre vonatkozó kérdést így hárította el csütörtökön. Kerestük ma is a kormányszóvívőt, hogy tényleg 23 milliót kapott-e tanulmányaira Soros ösztöndíjból, és tervezi-e, hogy visszafizeti. De csak a kormányzati tájékoztatási központtól kaptunk választ. Annyit írtak, hogy a kormány nem tartja nyilván tagjai között az ösztöndíjasokat, éppen ezért várják Sorostól a döntést, hogy visszakérje a pénzt. Kovács Zoltánon kívül Orbán Viktor, Szájer József, Kövér László, Dajcs Tamás és Németh Zsolt is kapott Sorostól ösztöndíjat. A miniszterelnök szerint, ha Soros kéri, minden fideszesnek vissza kell fizetnie a támogatást. Orbán Viktor a Kossuth Rádióban beszélt arról, hogy szerinte egy háttérhatalom az oka, amiért a volt amerikai elnök Bill Clinton élesen bírálta Magyarországot. Létezik egy háttérhatalom. Ez Soros György nevéhez köthető. Azóta több fideszes politikus is utalt arra, hogy az egész menekült hullám mögött Soros György áll. Ő a világ 29. leggazdagabb embere, a Soros Fund Management befektetési alapkezelő társaság és a Nyitott Társadalom Intézet elnöke. Lázár János azt mondta, titkos szolgálati bizonyítékok vannak Soros György magyarországi befolyására. A Demokratikus Koalíció javaslatára a kérdéssel foglalkozik a Nemzetbiztonsági Bizottság is. Elméletileg nem kizárható, hogy a miniszter úrnak többlet információja van, hiszen a információs hivatalt ő felügyeli, azonban ezek a adatok, ezek a tények, hogy amennyiben léteznek, nincsenek megosztva a Nemzetbiztonsági Bizottsággal. Erre remek alkalom a jövő keddi ülés. Kerestük Soros Györgyet is, hogy megtudjuk, hogyan értékeli a fideszes bírálatokat és visszakéri az egykori ösztöndíjakat, de egyelőre nem kaptunk választ.